Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon! Ma egy újabb videóval elkezdek itt nektek. A mai videóban úgy gondoltam, hogy egy kis rákcsálni polót fogok nektek mutatni. Egy kis egyszerű kis dologról van szó, de elég jó karácsonyi hangulata van, hiszen közelik a karácsony, és akkor ilyenkor a kis család szokott ülni, és nézni egy kis filmek, és közben lehet ezt rákni. Értitek? Szóval igen. Szóval kíváncsi, hogy erre akkor mindenképpen tarts velem. Na szóval ezt a kis receptet Pinteresten találtam, és úgy gondoltam, hogy tényleg ez jó kis recept, úgy gondoltam, nem tudom nektek, szóval meg is mutatom, mik kellene. A leges fő nagy dolog, ami ugye fontos erre a recepte, az a popcorn. Lehet olyat venni, ugye te magad csinálsz otthon, vagy lehet, hogy olyat venni, ugye meg van csinálva. Nekem ez egyszerű volt, szóval egy popcorn. Kell ilyen kis színes kis, mi a neve, kis csoki golyók, lehet ez Smoothies, vagy lehet ez M&M's, én ezt szereztem be. És ugye kell nekünk még májva cukrot, és az mellett kell nekünk vaj. Szóval ez a négy dolog kell nekünk, szóval igen. Van nekem egy kis videó, hogy megnéztem, hogy igazából hogy is kéne ezt csinálni, szóval azt fog próbálni követni igazából, hogy hogyan is kéne ezt megcsinálni, szóval igen, megtalálom a videót. Kell nekünk egy tányér, ilyen, amire fogom rakni. Ezt májva cukrot be kell raknunk egy ilyen, nem tudom, fazékba? Nem is tudom. Szóval próbáljuk meg. Nem akkor, tehát hogy ez az első alkalom, hogy én így csinálom, tehát hogy a májva cukrot kell először csinálni, szerintem. Szóval, na. Kezdjük is el. Az első lépés az, hogy kell egy fazék, ami egy kis fazék, attól függ, hogy mennyit szeretnél csinálni. Azt rakunk a tűzhelyre, és ugye a májva cukrot fogjuk ezt olvasztani. Remélem sikerülni fog. Nem. És ahogy láttam, közben nekem is kell néznem, hogy pontosan hogy csináltam. A májva cukrot a vajjal együtt kell keverni. Kezd már melegedni. Igen, kezd már melegedni. Szóval nem akarom. Remélem nem csinálok hülyeséget. Mert arra. És ugye kell a vaj. Csak egy picit nem akarunk túl sok zsírt testünkre vinni. Szóval csak egy kicsit rakok. Egy kicsit. Hát nem tudom, hogy jól csinálom, mert nem melegszik. Igen? Nem tudom, hogy jól tettem meg.
a cukor az kezd elolvadni, akkor jön a popcorn. Nem akarok túl sokat rakni, hiszen alsó alkalom, tudnak, hogy tényleg jó lesz-e. És a márvacukor az tényleg megszik és olvad. Lezünk a na szóval megvan a márvacukor, nagyon jól elolvadt, lehet látni. Tényleg jól elolvadt. És a következő ugye megraktam a popcorn egy ilyen tányérba. És most a következő dolog az, hogy összekeverjünk a márvacukort a popcornnal. Szerintem más talán kell nekem, mert ezzel nem nagyon tudom csinálni, szóval valami olyat keresek, ami ugye ilyesmilyen, tehát ilyen tányérra lenne szükségünk. Ilyesmire gondolok, és akkor popcorn ide helyezzük. A márvacukor, összekeverjük, rátegyünk ki, tehát teszünk így, rátesszük így. Nem tudom, hogy az összeset kéne raknom, mert hát igazából át sem akarom, tudod. És nagyon nem tudom, hogy pontosan fogja, de meg lesz, igen? Meg lesz. Tök jó színe van most. Össze kell keverni, upsi. Közben, ahogy keverem, közben rakom erre a tálcára, hogy vegyem már ott be. Belerakjuk, szép lassanként. Nagyon ragadós most, hogy belerakjuk. Szerintem még használom a márvacukort, mert minek maradna itt, ugye? Csak rakjuk be. Rakjuk bele. Csak rakjuk bele, rakjuk. Zöld eszet. Mert szerintem úgy lesz jó, ha sokat raksz rá. Ami nagyon ragadós most. Alig le tudom rakni a tányérra. Úraisten! Ne jó mi! Yeah. Rakjuk. Oh god. Rakjuk. És rakjuk ide. Mennyire csak tudjuk. Kell egy másik szál. És akkor így néz ki. Akkor már az ujjaimon fogom leszedni, mert nem tudom a tányérról leszedni. Nem rakad. Tudom mit? Így jó lesz. Maradt még márvacukrom, nem tudom, mit csinálok vele. Szerintem oda rakom ide, és akkor rakok még egy kicsit popcornt, mert nem akarom ezt eldobni, mert miért? Csak rakjuk bele. Rakjuk bele. És szerintem ennyi elég is lesz. Rá popcornt is rá. És próbálom elkeverni, szerintem nem fogom tudni, mert annyira ragad amúgy. Szerintem a márvacukor miatt nagyon ragad. Nagyon ragadós. Szóval. Szerintem ne keverjétek, mert annyit lehet. Nagyon ragad. Mint a kanára ragad. Ragados. Na szóval eddig az történt, hogy a márvacukort a tűzhelyre raktunk, összekevertünk egy kis
vajjal, és utána ugye oda helyeztünk egy tálcára popcorn, és a popcorn és az eldolgodott májva cukrot azt összekevertünk, és ezt az eredményt kaptunk, nagyon ragados amúgy. És amúgy én megkóstoltam eddig is, tényleg jó az íze, de még nem vagyunk kész. Az utolsó lépés az ugye ezek a kis csokik golyókat oda kell raknunk. Egyébként csak piros és zöldet fogunk használni, mert igazából ezt használta és tök jól néz ki, és hiszen ezek adja ki a karácsony színét és a karácsonyi hangulatot, szóval most fogom megválasztani a piros és a zöld kis golyócskákat. Szóval kis párnyit fogok használni rá. Szóval minden pirosat beledobálok. Így, így. Ez nem is piros. Upszi. Ez egyáltalán nem piros. Piros és zöldet. Csak is piros és zöldet. Mondjuk ez a zöld nem annyira olyan sötét zöld, de azért ez is megadja a karácsonyi hangulatot. És a pirosat, zöld és piros, csak is zöld és pirosat fogunk használni. Szerintem több a piros, mint a zöld, de az nem baj, ugye? A telefonom sohasem marad csöndbe, szóval elnézést, hogy mindig jönnek üzenetek, meg minden, de hát az emberek mindig hiányolnak. Rakjuk, csak bőven. Rakjuk, már alá nem tudok rakni, mert annyira ragad, hogy nem is tudom megmozogtatni. És ugye még van egy piros, meg egy zöld. Ide rakjuk. Ide. Yeah. Szóval meg is van a harmadik lépés, beraktuk a kis színes csokis darabokat a popcornba, és ezt az eredményt kaptunk. Persze fogjátok látni közelről. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, és a végéről érkeztünk. Ha meg fogjátok próbálni és készíteni fogjátok otthon, ne felejtsetek képet készíteni róla, és Instagramon betegelni #exokarácsony vagy #exokari, és mindenféleképpen meg fogom nézni és beleholni. Azt szeretnétek még látni engem a konyhába, bármit is csinálni nektek. Tényleg élvezitek, hogy én kicsit nem főztem, de valamit elkészítettem, akkor tényleg mondjátok és írjátok le, és akkor több ilyen konyhás videóba fog nektek érkezni. Igen, ne felejtsd el feliratkozni, amíg nem tetted, és bármiféle mondani valód, az tényleg mindig kommentekben, jó? Minden elérhetőségem ott lesz lent, és valahol itt. Találkozunk a legközelebbi videómban, legyetek jó, ha tudtok. Sziasztok! I'm so